Sziasztok gyerekek! Világéletemben optimista voltam már kisgyerekkoromtól, és ez az életem folyamán nagyon sok nehéz helyzetből kihúzott, mindig bíztam, mindig reméltem, mindig hittem, és úgy éreztem, hogy na, majd valahogy ezt megúszom, vagy valahogy majd jobbra fordul. És volt, aki szeretett ezért, volt, aki utált, mert aki hasonló módon optimista volt, vagy pedig hát volt benne hajlam, hogy ő is optimista legyen, vagy szeretett volna az lenni, az szeretett. Aki pedig megőrzött, pessimista volt, az pedig utált, vagy legalábbis hát került. És bizony még észérveket is fölhoztak nekem ezzel kapcsolatban, és azt mondták, hogy az optimistát azt több csalódás érheti, a pessimistát csak kellemetlen vagy kellemes meglepetés érheti, és minél optimistább valaki, annál nagyobbat fog aztán csalódni, ami már eleve egy csúsztatás, mert csak a lehetősége van meg a csalódásnak, ugyanis az optimizmus és a pessimizmus bár egymásnak látszólag ellentétei, mind a kettő a hiten alapul, és mind a kettőben nagy szerepet játszik az, hogy a hit a teremtő erő. És aki optimista, aki erősen hisz abban, hogy a dolgai jobbra fordulnak, az esetek túlnyomó többségében, vagy oroszlán részében megteremti magának, hogy egy tipikus oroszlán tulajdonsága az optimizmus, megteremti magának azt, amiben hisz és amiben bízik. És ugyanez vonatkozik persze a pessimistára is, aki eleve én úgyse fogok itt nyerni, én úgyse fogok itt állást kapni. Én amikor elmentem egy ilyen tárgyalásra a személyzeti tanácsadóhoz, és láttam, hogy a folyosón még 4-5-en ott ülnek, akkor azt mondtam magam, hát ők mit keresnek itt? Hát én leszek csak a nyerő. Én azt hittem, hogy eleve én azzal a gondolattal mentem, hogy másod a szóba se kerül, csak én. Annyira optimista voltam, és aztán hát meg is nyertem azt az illető állást. Tehát ugye a hit az egy nagyon fontos része az optimizmusnak és a pessimizmusnak, de hát sajnos a hitünk az még bizony hát gyerekcipőben jár, nem működik olyan tökéletesen, hogy a hegynek azt mondjuk, hogy ugorjon a tengerbe és beleugrik. Sajnos nagyon gyenge a hitünk, és bizony előfordul, hogy valamiben nagyon bízunk és nagyon szeretnénk, és aztán csalódás ér minket. Persze itt el kell különíteni a hit és a vágynak a kérdését, mert más dolog az, hogy én valamit nagyon szeretnék, és más dolog az optimizmus, hogy én azt hiszem, hogy én azt el is fogom érni. Ugye a vágy az önmagában az csak az egyik része az optimizmusnak, valamire kell vágyni, hogy az ember annak a vágynak a beteljesülésében erőteljesen tudjon hinni. De az optimizmusban a prímet igazán a hit viszi, nem az akarat. Hiába akarok én nagyon bármit elérni, hogyha a lelkem mélyén nem tudok erősen hinni benne. Na most ugye optimizmus, pessimizmus, csalódás lehetősége, vagy csupa kellemes meglepetés a pessimistának, aki aztán elkönyveli, hogy őt úgyse fogják fölvenni az állásra. Valószínűleg a kókat hozzáállása miatt nem is veszik föl, és akkor még igazolva is látja a pessimizmusát, nem tudom, hol ott a kellemes meglepetés. Az optimizmus pedig ugye nagyon sok esetben megteremti a maga célját, de az optimizmus sem zárja ki a csalódásokat. Engem is értek csalódások az életben, mégsem veszítettem el az optimizmusomat, mégsem veszítettem el a reményemet és a hitemet, mert azt mondtam, hogy nem baj, akkor majd valami új módon, de én akkor se adom föl, és mindig fölkeltem, ha elestem, és mentem tovább. Na most volt az életemnek egy olyan szakasza,
amikor engem is nagyon megpróbált a sors, és ugye a családalapítás, a munkahelyi karrier, a ranglépcsőn való fölemelkedés, az azzal kapcsolatos küzdelmek, hát nagyon megviseltek, és különböző sorsesemények. És akkor került a kezembe Dale Carnegie könyve, Ne aggódj, tanulj meg élni. És ő az aggódásról, mint a legnagyobb problémáról, vagy legnagyobb pestisről beszélt, és egy fához hasonlította, amelyik egy hatalmas fa, amely kiállta az időknek a hatalmas viharait, a villámcsapásokat, de amikor a millió apró kis szúbogár elkezdte rákcsálni a fát, akkor az a fa előbb-utóbb elhalt és kidőlt. Ugyanúgy az ember hatalmas nagy sorscsapásokat képes kibírni, tagjainak az elvesztését, képesek emberek egy életet leélni vastüdőben, a szerettei elvesztését, súlyos betegségeket, de mégis az embert igazán a mai divatos szóval stressznek nevezett valami gyengíti le a legjobban, amikor az ember fél valamitől, aggódik, ami esetleg talán bekövetkezhet, egyáltalán nem is biztos, hogy bekövetkezik. És a mai világban, gyerekek, annyi mindentől lehet félni, hogy el nem tudom mondani. Lehet félni a betegségektől, ebola vírus, H1N1 vírus, madárinfluenza, sertésinfluenza, szarvasmarha, a kór, akkor AIDS betegség, akkor még előre nem látható ilyen kereszteződött influenza vírusok, aztán ugye tele vannak vegyszerekkel az ételek, az állatok, akkor a levegő szennyeződik, akkor cunami, földrengések, atomerőművek fölrobbannak, aztán akkor a világválság, ugye a gazdasági válság, attól is lehet betegségektől, hogy elveszünk az állásunkat, szeretteinket elveszünk, millió dologtól lehet félni, és az embereket fölörlik ezek a félelmek, és tulajdonképpen ettől gyengülnek le az emberek, és gyengül le az immunrendszerük, és végül is ezért tudnak az emberek áldozatául esni annyira a test és a lelki bajoknak. És Dale Carnegie egy nagyon egyszerű, de nagyon hathatós receptet kínál erre, és azt mondja, hogy ha tegyük fel az elbocsátás réme fenyeget minket, vagy valamelyik rokonunk elvesztése, vagy bármilyen dolog, amitől nagyon félünk, és valamiért, amitől nagyon aggódunk, vagy betegség, akkor ugye gondolatban készüljünk föl a lehető legrosszabbra, ami bekövetkezhet. És gondolatban fogadjuk el azt, és engedjük meg gondolatban, ne küzdjünk ellene, harcoljunk ellene, ne tápláljuk pont a küzdéssel és az ellenállással az ő energiáit, és utána, ha ezt megtettük, akkor már is megnyugszunk, és higgadtan, nyugodtan lássunk neki annak, hogy milyen teendőkkel fogjuk ezt a lehető legoptimálisabban elhárítani. Ez a betegség, amiben szenvedek, ugye a Bechterew-kór bizonyos esetekben annyira elhatalmasodik időskorban, vagy akár már fiatalabb korban is, hogy annyira megbénul az illetőnek a teste, hogy a fenekét se tudja már saját maga kitörölni. Sajnos nekem is volt egy olyan időszak, hogy és a könnyeim jöttek, úgy kellett erőködni, olyan nehéz volt hátra nyúlnom, és akkor az ember félhetett, hogy jaj, mi lesz akkor, és ezzel gyengítheti magát, de azt is mondhatja, hogy
Hát még akkor is majd találhatok valamiféle elmész szerkezetet, vagy egy madzagot, és azon keresztül odahúzok egy rongyot, vagy valamit, amivel megoldom, vagy vízzel lemosom, vagy pedig majd lesz valaki, aki gondoskodik rólam, és ha nem, egyszer majd meghalok, és egyszer véget fog érni. Akkor miért izgassam magam ettől? Gondolatban megnyugszom, és azt mondom, hogy ha ez lesz, akkor ez lesz, és megpróbálok tenni azért, hogy ne legyen, és tornászom, és mit tudom én, szerek a tablettákat, vagy átalakítom a táplálkozásomat, és kevesebb húst teszek, vagy több húst teszek, vagy mit tudom én. Hát amit az ember éppen jónak tart az illető baj elhárítására, a lényeg itt, hogy vegyen figyelembe a lehető legrosszabbat, ami velem történhet higgadtan, és azt nyugodtan fogadjam el, mert nincs az a rossz, amit gondolatban ne lehetne elfogadni. Hogy a legnagyobb rossznak valaki a halál tartja, hát azt is el lehet fogadni, hiszen a halál után is van élet. Aki pedig abban hisz, hogy nem lesz halál után élet, hát az meg miért fél tőle, mert ha nem lesz semmi, akkor meg nem semmi, akkor rossz se lesz, akkor meg nem érdemes tőle félni. Ha pedig lesz halál után élet, akkor miért kell félni tőle? Ugye lehet persze abba hinni, hogy van pokol, tisztító tűz és mennyország, és lehet abban is hinni, és attól is félni, hogy az ember az örök kárhozatba kerül. De ugye mindnyájan tudjuk az emberi természetnek azt a csodálatos képességét, hogy a lehető legrosszabb dologhoz is hozzá tud szokni. Tehát ha lenne örök kárhozat, ahhoz is hozzá tud szokni az ember, és akkor az már nem tűnik olyan rossznak, és már is nem kell az embernek annyira félnie tőle, hogy az ember magától a félelemtől belebonduljon, és energiákat adjon ezeknek a negatív gondolatoknak, vagy pedig a negatívumoktól való félelem. Persze itt megint előjön, hogy végső soron a jó és a rossz elkülönítése van ezek mögött, és a jóra való vágy és a rossztól való félelem is annak elutasítása, és Isten fölhozza napját jóra, rosszra egyaránt. Na most ezt a gyakorlati életünkben ezt úgy tudjuk megvalósítani, hogy nem vagyunk pessimisták, és nem azt hiszük, hogy hú, az én életem most aztán innentől kezdve mélyrepülés lesz, nem lesz párkapcsolatom, az egészségem is tönkre megy, megvonják a rokkantnyugdíjamat, hajléktalan leszek, és a füvet fogom rágni itt a kispataknak a partján, mert aki aztán nagyon beleéli magát ebbe a gondolatba, az bizony meg is teremti magának. Ellenben gondolatban fölkészülök, hogy mi az a lehető legrosszabb, ami történhet velem reálisan, és azt mondom, hogy azt elfogadom, és attól már is megnyugodtam, és energiát nyertem arra, hogy meg tudjam valósítani azt, amit szeretnék, hogy az egészségem javuljon, hogy legyen egy szép párkapcsolatom, hogy egy egyszerű kis hajlékom, esetleg egy kis kertes házam legyen, ahol a szerelmemmel tudjuk a kis családunkat építeni és együtt élni. És még amit az ember ugye pillanatnyilag önmagának kíván és szeretne. Tehát nem a borulátó pessimizmus önbeteljesítő jóslatába süppedjünk, ne is csak abba, hogy hú, aztán egy ilyen egyirányú, sóvárgó hurrá optimizmus, amiből aztán valóban nagyot lehet csalódni, hanem készüljünk föl arra is, hogy mi az, ami a legrosszabb, ami történhet velünk, és hittel és reménnyel küzdjünk a kitűzött céljainkért, hiszen mindenki ismeri a latin közmondást, dum spiro spero, amíg élünk, remélünk, és ezt meg is lehet fordítani, dum spero spiro, ameddig remélünk, addig élünk. Sziasztok, gyerekek! Hello.